Ismét én lennék az, Eremengát. Most nem videóval jelentkezek, mármint nem ilyen játékvideó, meg ilyesmikkel, hanem csak egyszerűen jöttem bejelenteni. Hogy mit? Hát azt jöttem bejelenteni, hogy én azt hiszem egyelőre visszatértem. Mármint ez az azt hiszem annyit jelent, hogy ma még várható videó, meg holnap, meg azután is. Csak hogy ugye eddig megint sikerült eltűnnem. Na, Skype-on valaki rám írt. Nézzük meg. Közben mindegy. Na, ennek az egésznek annyi lenne a lényege, hogy itt vagyok, csinálom újra a videókat, eddig most nem volt rá időm, de most már több szabadidőm lesz, azért meg tudom csinálni a videókat. Na, ennyiről szerettem volna beszélni, köszönöm, megnézitek, lájkoljatok, szuboljatok, és ennyi. Ja, plusz kommenteljetek. Bye bye, hi, bye bye, hi,